Ijeszget vele. Tényleg nem fogod leszakítani. Te sem fogsz megölni. Nem, mi dolgozunk Nem el a fog jövőt. Nem, igen, dolgozunk a jövőt, te te Én nem hiszem el olyan. Hallod? Fifi, öld. Öld. Nekem miért biztosak köcsög? Jó. Pöcsözzél oda neki. Pöcsözz már oda. David. De ne hozzám, hogy mit csinál. Szegítek körre a padnél. Szegényke. Jó lesz neki? Azt sem tudja, hogy mi van. Jó lesz neki? Bárhova elvinni. Ez a társaság. Ne komolyan. Bárhova elvinni, jó lesz. Szoppanj le. Péter! Szerintem még ő. Húzzuk ide hátra. Hallod? Ezek után még köszni fog ezt. Nem bízd oda, hogy ne lopjuk. Ezek után még... Hát nem tudom. Péter! Kussoljál, mert jövő természetéseket fogsz kapni. De most olyan, mert elloptak mindent, nem? Peti, 350 000 forintot Azt lehet, hogy sokkolnak meg mindenen. hogy nekem már nincs fizetésünk. Most semmi. Elbevetően nem lopták el ugyanazt egy Ellopták már. Akkor meg nekem nem mondja. Ugyanúgy egyik szopokva lesz, bazzeg. Ennek feladja. Hát akkor meg nekem mit magyaráznak? Haragd meg azt, hogy csúnya meg a bácsi. Mi van? Nem megszakadtam. Mi van? Mondd el, segítünk szartam. Az még jó is látom. Ez buli lesz. Úgy látom. Igen. Valami, neked jó. És még nagyon az elején vagyunk. Elejénta. Nemrég. De most ugye De ez történelem. semmiféleképp nem vesz. Nem kompromitáló. Szép lány.